Sziasztok! Ez itt az összeraglak következő része, amiben ezt a szépséges do-it-yourself könyvtámaszt fogjuk közelebbről megnézni. Az előző két videó közül az elsőben már megnéztük, hogy mi minden volt ennek a könyvtámasznak a dobozában, utána a második videóban megtörtént az összerakás, most pedig ugye a szemügyre vétel és az értékelés következik. Nem is akarom igazából húzni az időt vele, vágjunk bele szerintem az elemzésbe, ugyanis rengeteg részletet rejt magában ez a kis búknunk. Haladjunk szerintem kívülről befelé. A külső borítása, ami teljes egészében fa, már megragadja az embernek a figyelmét, ugyanis ez a csodálatos mintázat fut végig körbe rajta. Ugye, hát kiáltsuk ki ezt a bal oldalnak, hogyha szemből nézzük, mármint így a bal oldalnak. Ugye rajta van a könyvtámasznak a neve, a Sailing Memory, ami ugye tengerész emlékekre utal. Van rajta egy kormánykerék, valamint egy vitorláshajó. A hátulján is körbefut egy mintázat. Egyébként az egésznek ilyen, nem is tudom, ilyen mahagóni színe van, hát talán mahagóni. Kicsit a ujjanyomatokat gyűjti, hát de most akkor is körbefogdosom. És akkor a másik oldalon, a jobb oldalon, körbe, ugye a 4 oldalon vannak különféle halmotívumok. Itt egy hatalmas vitorláshajó, aminek a fő vitorlán, keresztvitorlába van beleírva, hogy Sailing Memory. Szerintem egy nagyon pofásan kinéző borításról beszélünk. Ugye a teteje a könyvtámasznak egyedi elemekkel van ellátva. Van itt egy forgatható elem, pontosan azt nem tudom egyébként, hogy mire szolgál, meg van itt egy kis fém elem, amivel meg lehet fogni és le lehet emelni ezt a részt. Láthatjátok, ezek a részek egy picit mozognak, ezek alatt rejtőzik a LED világítás, valamint magát ugye az elemtartók és aksit is ide kellett behelyezni. Akár is próbáltam rögzíteni, ez akkor is mozog ez a kis fedél, és nem akarom leragasztani pillanatragasztóval, mert aztán bármi XL van a LED fényekkel, hogy egy elemet kell cserélni, akkor csak szenvedés lesz utána felszedni. Egyébként úgy néz ki az egész, hogy ezt itt leemelhetjük, és akkor itt van alatta, amivel be lehet kapcsolni a világítását. Ezt most, ha nem haragszatok, akkor nem szedném le, erre rá vannak ragasztva a LED fényből 2 szál, és akkor azok felülről világítják be a könyvtámaszt. Ezt most egyelőre még visszarakom. Egyébként még arra is figyeltek, hogy a mintázata a 2 különálló résznek az folytatólagos, tehát jól néz ki. Még most sötétségbe borul a könyvtámaszunk belülről, de ugye látszik, hogy itt az elején ez a külső keretrész is milyen jól mutat, ez is azt a sötétbarna színt képviseli, és ugye itt is fent egy kormánykerék van. Egyébként az összes eleme rendkívül részletesen ki volt dolgozva, nagyon precízen, mind a papírból kivágandó, mind a kinyomandó fa részek. Teljes mértékben vagyok vele elégedve, szerintem ez az eddigi munkásságomnak a csúcsa, ilyen dolgot még sose raktam össze. Úgyhogy ezúton is nagyon szépen köszönöm a QB-nek, hogy ilyen dolgokat gyártanak. Alja, az meg egy egyszerű falap, azon igazából nem nagyon van látnivaló. És akkor történjék meg a csoda, hogy leemeljük itt ezt a részt, és tadam! Lőn világosság. Így már egy kicsit jobban betekinthetünk az egész búknunknak a belsejébe. Rengeteg elemet és részletet tartalmaz. Haladjunk is sorba. Én igyekszem a videóba, hogy haladok, nektek mindig bevágni részleteket, hogy ti is közelebbről láthassátok, hogy miről beszélek. Ugye az egész könyvtámasz úgy épül fel, mintha egy hajónak a kabinja lenne. A leghátsó részén találunk egy ablakot, ami azt a hatást adja, minthogyha éppen a tengerre néznénk ki a hajó belsejéből. Ez egy egyszerű ilyen viaszos hatású papír felragasztásával lehetett elérni. Az ablak előtt van egy kis emelvény, egy polcrész, ami ül egy cica,
valamint könyvek vannak rátámasztva a tetejére. Ezelőtt a tartórész előtt helyezkedik el egy szék, ez egy gyönyörűen kidolgozott szék, ami előtt egyértelműen egy asztal áll, szintén könyvekkel, tintatartóval, valamint ugye egy tollal. Van rajta egy földgömb is, és az egész az asztalra fektetett térképen nyugszik. Ez is nagyon jó. Ha icipici hiányérzetem van csak, amit megemlítenék, a lézervágott fa megoldásnak a hátránya, de én kicsit jobban örültem volna neki, hogyha egy gömb alakú térbeli földgömböt helyezhetek el az asztalra, de mivel előről nézve igazából tök mindegy, hogy 3D-ben látjuk, vagy síkba, ezért ennek nincs is akkora jelentősége, ez csak az én kis habókom. Az asztal az egy emelt részen áll, amiről egy lépcső vezet le ide az első részre, végig egy szőnyegen, amit ki kellett vágni papírból és elhelyezni. Talán az egészben ez volt a legmacerásabb egyébként, hogy a lépcsőkre megfelelően rá lehessen illeszteni, de segítségül kellett hívnom az ollót is, hogy odalapogassam. És akkor itt az egész középső résznek a legelején van egy kis faládika, és rajta pedig egy kincses láda, aminek a teteje szintén egy térképrészlettel van beborítva. Ha a középső résznél maradunk, akkor az egész felső szekció, hogy ezek az átívelő részek, ezek mind ki vannak faragva, különféle mintázattal és különféle színűek. Az első, valamint ugye a leghátsó, az egy térképrészletet is tartalmaz. A középső még egy ilyen nagyon sötét barna borítású, így nagyon jól mutat együtt ez az egész. Haladjunk ezzel az oldalról, ami nektek a jobb oldal, nekem a bal oldal. A hátsó részen két keretben két térképrészletet látunk, valamint alatta egy horgony van a falon. Itt az elején pedig van a tetején egy fa hajóalak, egy gramofon, egy homokóra, amiben éppen peregül a homok, alatta szintén egy térképrészlet, alatta itt van egy lámpás könyvvel ezen a fali polcon, ami alatt a falon különféle különféle műszaki rajzok vannak felragasztva hajókról, és az egész alatt pedig szintén egy állvány. Van egy fa állvány, amire egy kis tartóba feltekert térképek vannak beletéve. Ha áthaladunk a másik oldalra, akkor a hátsó részen szintén képeket látunk hajó, illetve térképrészletekkel, alatta pedig egy pisztoly van felragasztva a falra. Az első blokkban pedig látszik, itt van fent egy falióra, alatta pedig egy egész polc van beragasztva, mint több elemet is találunk. A tetején egy távcsőt, alatta egy kapitányi sapkát, alatta egy pipát, mellette egy kis flaskát, aminek valószínűleg valamilyen italos flaska lehet. Itt van egy kis dönthető álló képkeret, benne egy térképpel, valamint könyvek szintén, és ugye ennek is az egész alja, ez itt faragással van borítva, gyönyörű szép az egész. Hogy az összerakás tapasztalatairól is beszéljek egy picit, nem tudom pontosan megmondani, hogy mennyi időbe telt, ugye mivel folyamatosan rögzítettem közben a videót, megállítottam, újraindítottam, több időbe telt, mint hogyha nem vettem volna fel, szerintem olyan nettó 3 és 5 óra között tarthatott. A faelemek nagyon precízen ki vannak vágva, nem nehéz őket kinyomni, egyik se tört el közben, a papírelemeket is könnyű volt kivágni, az útmutatóban tényleg minden egyértelmű, nem igazán lehet eltévedni. Egyetlen apró negatívumnak talán azt hoznám fel, hogy az útmutatónak durván a 3/4-énél egyszer csak elfelejtették már oda tenni a kis ragasztójelet azokhoz a részekhez, ahol ragasztani kellett, addig mindig feltüntették, de addigra már volt olyan rutinja az embernek, hogy magától is kitalálta, hogy hol kell összeragasztani. Én normál pillanatragasztót használtam hozzá, tökéletesen jó volt a fa és a papírelemekhez is. Nem egy nagyon olcsó termékről beszélünk, mert 18 000 forint körül van a QB-nek a webshopjában, de mindenképpen ajánlom megvételre, hogyha valakit érdekel a téma, ugyanis néhány órára leköti az embert, fejleszti a kézügyességet, és egy gyönyörű szép díszt, polcdíszt
kapunk végeredményként, ami a könyvek között is nagyon-nagyon jól mutat. A vásárláshoz egyébként most tudok egy kupont is biztosítani nektek, az Osszeraklak kupont, a videó leírásába beleteszem, hogyha ezt a vásárlás után beírjátok majd a pénztár részen a webshopba, akkor 8% kedvezmény jön le a végösszegből, úgyhogy bátran használjátok. Hamarosan itt a karácsonyi szezon is, esetleg, hogyha valaki a családból szereti a hasonló típusú maketteket, ez egy nagyon egyedi ajándék lehet számára, vagy a többi termék igazából, ami található ennél a gyártónál. A kupont minden egyes termékhez fel lehet használni. Magának az oldalnak a linkjét is elhelyezem a leírásban. A könyvtámaszt én még vásároltam, ezután jött létre a partnerkapcsolat a QB-vel. Van még tőlük egy könyvtámasztom, a Flame Common Room elnevezésű, ez majd kicsit később kerül sorra, és ezután a videó után más típusú bemutatók fognak érkezni, hogy ne is legyen unalmas, meg fenntartsam igazából mindenkinek az érdeklődését, hiszen nem biztos, hogy mindenkit ez érdekel, lehet valakit a Lego, lehet valakit a fa modellek, valamint lesznek nagyon extra fém modellek is, amik hamarosan bemutatásra kerülnek a csatornán. Ha tetszett ez a videó, valamint az előző 2 is, ami a könyvtámaszról szólt, akkor dobjatok rájuk lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, osszátok meg ismerőseitekkel, akiket érdekelhet ez a téma. Kapcsoljátok be az értesítéseket, hogy láthassátok rögtön, hogyha új videót töltök fel, és ahogy ígértem, nem sokára, durván 2-3 nap múlva érkezem az új videóval. Igyekszem azért legalább 3 naponta feltölteni egy új videót a csatornára, közben pedig ugye kis sortokkal kitöltöm az időt. De megint sok a felesleges fecsegés. Köszi még egyszer a figyelmet, további szép napot nektek, sziasztok!